Az első Case Quatrac traktort az amerikai farmereknek 1995-ben mutatták be, és 21 év után Szerbiába is megérkezett az első példánya. A méretében és felszereltségében is impozáns gumihevederes 500 lóerős traktort egy zsabjai gazdaságban szemlélhették meg az érdeklődők. Amiben elsősorban eltérő ez a traktor a többitől, az a független 4 gumihevederes kényszerhajtásos rendszer, amelyet olajnyomás szabályoz. A kerekes traktornál kevesebb üzemanyag felhasználással nagyobb teljesítményre képes. A heveder érintkezési szöge a talajjal ugyanolyan, mint a keréké, de mivel nagyobb felületen oszlik el a súly, ezért a talajtömörítés mértéke kisebb. Az 500 lóerős Case Quatrac lehetővé teszi, hogy egy adott terméshozamot a hagyományos traktorokkal szemben kevesebb energiafelhasználással állítsunk elő, és ez szavatolja a talajmunkák jelentősen rövidebb idő alatti elvégzését. Egy ilyen 25 tonnás traktort látva az juthat először eszünkbe, hogy Vajdaságban nincsenek olyan nagy parcelláink, amelyeken hatékonyan alkalmazhatnánk. Viszont itt tévedünk, mert ez a gumihevederes törzscsuklósgép sokkal kisebb sugarókörben képes megfordulni, mint egy méretében hasonló hagyományos traktor. 2 munkagéppel próbálták ki a nagy traktort. Az egyik egy amerikai gyártmányú kombinátor volt, a másik pedig egy váltvaforgató-seke. A bemutató szervezői elmondták, hogy az 500 lóerős traktort 12,9 literes motorral szerelték fel. Teljes erőleadását percenkénti 1750 fordulatszámnál éri el. A gép alapfelszereltséggel 350 000 euróba kerül. Nagyon elégedettek vagyunk az idei értékesítési eredményeinkkel, amihez nagyban hozzájárult, hogy a gazdák kiváló termést takarítottak be. Több év után Szerbiában is, különösen a Vajdaságban nagyon kedvező volt az időjárás, és a haszonnövények jó termést hoztak. Az eredményeinkhez a változatos kínálatunk is hozzájárult. A Titan Machinery cég elsősorban a Case traktorokról ismert, amelyeket 55 lóerőstől egészen az itt bemutatott 500 lóerős nagyságig forgalmazunk. A cégvezető elmondta még, hogy idén a földművesek leginkább a könnyű és középnehéz traktorok vásárlása iránt érdeklődtek. Hozzátette, hogy jövőre kínálatukban már megtalálható lesz a 2017-es év traktorának kikiáltott 300 lóerős Case, amelyet az újvidéki mezőgazdasági vásáron is bemutatnak majd. Megkértük, hogy véleményezze a kormány jövő évre tervezett gépvásárlási támogatását, amelynek értelmében 40-60%-os hozzájárulást adnak mezőgépbeszerzéshez. Számunkra ez sokat jelentene. Így módon a földművesek tömegesen korszerűsíthetnék a gépparkjukat. A minisztérium nevében nem szólhatok, és nem tudhatom, hogy mikor, milyen módon és mekkora összegben lesz hajlandó segíteni a korszerű mezőgépek beszerzését. Mindenképpen melegen üdvözlöm a mezőgazdasági minisztériumnak legalább a szándékát, hogy a földművesek megsegítését tervbe vette. A Szerbiában bemutatott Case Quatrac sorozat 5 modellből áll, amelyek teljesítménye 470 lóerőtől 620 lóerőig terjed.